Elindult már felvétel? Most. Sziasztok, Csillagharcos vagyok, és itt voxeljárásozni fogok a második videómban, úgyhogy lehet, hogy egy kicsit szaggatni fog a játék, mert nem bírja az eszközöm, de megpróbálok játszani. Ha szerencsém van, akkor sikerül. Mi? Real-time multi. Ez új. Single player. Egy real-time multiplayer. És megint. Jó van, akkor játszunk. Nézzük, mennyire fog akadni a játék. Hogyha nagyon fog akadni, akkor szívás. Nem megy. Van no thanks, recalibrate. Na. Indul. Nekem nem annyira laggol a játék, de felvételben ez hogy fog kinézni. El sem merem képzelni. Nincsen hangja. Ja igen, le van véve a hangja. Igazából lehet, hogy ti nem fogjátok hallani, de én hallom. Slow motion. Ez nem tudom mi volt. Aha, látszik, hogy akadozik, több mint egy másodpercig. Volt slow motionban, úgy 2-3. Ne, ezt utálom. Ne! Hála jó ég. Bocsánat, hogyha keveset beszélek, de nagyon koncentrálok. Meg úgyis nem egyedül vagyok itthon. Sokan be fognak zavarni, lehet, hogy ez rövid videó lesz, de majd át fogok térni másik játékra is, mert igazából ezzel 10 perc nem bírok ellenni. Addig nem bírom ki. Jéj, Nirmész! Mikor gyűjnik már össze? Earthquake? Ez a legkönnyebb. Mégse! Give up, ennyi. Jó van, nézzük a... 4-es rank. Jól néz ki. Az agresszívness az nagyon nagy. 189-es skill. Hát elhiszitek. Hát én nem annyira agrédek. Nekem kell egy olyan, hogy acceleration. Passnék. Acceleration rate. Your level is too low. Ne szívas, hogy ez mit is kell ennyire. Majd bocsánat, hogyha a mikrofonnal baj van, mert néha hozzáérek. Minibularity. Jó van, nem kértem. Bonus power rate. Na ez jó lesz. Combo time. Hát... nagyon rosszul fog kinézni a felvétel, ahogy gondolom. Menü. Opciók. Music és sound. Ez kell nekem. És ez a hangerő jó lesz. Jó, mert hallom, úgyhogy play. És kipróbálom ezt a real-time multiplayer. Login with Google. Ja, hogy be kell jelentkeznem. Elfelejtettem, hogy nem jelentkeztem még. Úgyhogy nem lesz vágás, mert akkor rövid lenne a videó. Rendben. Jó, hogyha láttatok, hogy ki vagyok, akkor vegyetek fel barátnak, és tudunk egymás ellen versenyezni. Lehet nyerni krediteket. Az nagyon kell. Bocsánat, hogy ilyen a hangom, de halkan beszélek. És most... már be vagyok jelentkezve. Na. Great game. Ez is tölteni fog. 2 játékot. Hát gyerekek, hogyha ezt látjátok ezt a videót, akkor
akkor ti is játszatok, és minél többen legyetek itt, hogy tudjunk egymással játszani. Hú, de laggolok. Joining room, ez mindig sokáig szokott tartani. Vágok egyet, amíg be nem jön. Na gyerekek, nem jött be, és nagyon laggolok, amikor elindítom a felvételt. Hogy miért, azt nem tudom. Rendben. Music az megy. Szenzi a legnagyobban, ami a kedvencem. Na. Play. És akkor megy. Na végre. Jó kis zené jön a háttérbe, de hát lehet, hogy ti nem fogjátok hallani, mert egyszerűen Mobizen nem képes arra, hogy felvegye a játék hangját. De hogyha igen, akkor jó. Várjál csak. Átalakkol. Jó lesz. Dőlnek azok a cuccok. Nem rossz, csak akkor rossz, amikor laggol. De jó, hogy olyan hangosan nem hallom a saját hangomat. Na. Nírmész. Liba. Shit. Ezt utálom. Ezt az eventet nagyon utálom. Ja igen, hogyha legalább 20 lájkot kap a videó, akkor játszom más játékkal is, és benne lesz a FNAF 4, csak nagyon laggol, még a Mobizen is hozzátesz, úgyhogy lehet, hogy nem lesz élvezhetetlen, de játszani fogok rajta, és a reakcióim, az a hangomon fog kijönni, mert facecam nem lehet. Majd amikor lesz gépem, kamerám, meg minden jó felszerelésem, jó játékaim, akkor lesz facecam, meg más játék gépes. Hát ez a videó nem ennyi lett volna, mert igazából más játékkal is játszok. Ebbe a videóba vagy... Ne, azt a következő videóba rakom, úgyhogy ez egy kis 8,5 perces játék volt, úgyhogy ennyi volt, srácok. Első videó, és sziasztok!